természet legértékesebb területein ma már tömegesen jelenik meg az ember. De hogyan lehet úgy bemutatni a táj szépségét, hogy közben meg is óvjuk azt? Filmünkben erre keressük a választ egy cserépfalu melletti fáslegelő bejárásával. Ez körülbelül 20-30 éve lett fölhagyva, és akkor így kialakul egy ilyen erdőkép, amire azt gondolhatnánk, hogy nagyon jó, de sok mondjuk ilyen fáslegelő szakemberrel, ha beszél az ember, ők azt mondják, hogy ezt tulajdonképpen ezzel a fákat kicsit kinyírjuk. A famatuzsálemek olyan fák, amelyek magaskoruk, méretük vagy állapotuk miatt kiemelkedő kulturális, tájképi és természetvédelmi értéket képviselnek. Ezeket a fákat gyakran nevezik faóriásoknak vagy veteránfáknak is. Ezek a famatuzsálemek nem csak tájképi értékek, hanem számtalan élőlény otthonai is. A túlzott emberi jelenlét azonban veszélyeztetheti fennmaradásukat, pedig a múltban az ember egészen másképp viszonyult ezekhez az erdőkhöz. Mai ember nehezen képzel, hogy az erdőt mondjuk 300-400 éve nem a fáért használták. Ugye az erdő haszna mai napig is azért a vad, de akkor is hangsúlyosan a vad volt a haszna. Ezen kívül mondok párat, lehet egy gyűjtögetni. Rengeteg gomba, vadgyümölcs, makkoltatták az erdőket. Ezen kívül kevesen tudják, hogy lombot azt takarmányként is használták, vagy alomként is használták. Tehát gyűjtötték a leveleket is, arról volt szó. Másrészt pedig ott voltak a mészégetők, meg a szénégetők is. Aki oda letelepedett egy időre, szüksége volt vízre, szüksége volt olyan nyílt területre, ahol ki tudta kötni az állatait, meg kellett a fa is, amit ugye ezekbe a bokságba elégetett. A múltban az erdőt számtalan módon hasznosították, ma viszont már mások a társadalmi elvárások. Megőrizni azt a természeti állapotot, amit az évszázadok formáltak. Látjátok a különböző ilyen formákat, amik előfordulhatnak egy ilyen fáslegelőn. Láttok teljesen nyitott részeket, ugye ezeket általában jobban legeli az állat. Láttok öreg fákat, de pár helyen már látszik, hogy 20-30 éve vagy 40 éve meghagytak fiatalabb fákat is. Ez már egy fiatalabb generáció, és ott vannak a nagyszülők, szülők, és ugye láttok elég kis gyerekeket, meg unokákat is. Nagyon sok olyan növény van, ami az erdőben nem volt meg, hanem akkor tudott felszaporodni, amikor ugye kinyitották ezeket a területeket. Ugye ott egy kicsit kidőlve vidalkörfarkólót láttok, kifejezetten ez ilyen sztyeppesedő, cserjősedő réteghez kapcsolódik. Gondoljuk mi a cserjét, mint problémának. Valójában nem probléma, hanem hogyha ezeket a területeket rendszeresen nem használjuk, tehát nem kaszáljuk, nem legeltetjük, akkor ezek hamar felverődnek. Nyilván, ahogy egy ilyen gyep kialakul, annak a fő magját, vagy a fő vázát a fűfélék adják, de ezek a fűfélék voltak azok, amelyek a legeltetés alapját adták. Egy ilyen gyepes részen az ember leáll megszámolni, azért sok esetben 40-50 fajt is meg lehet számolni. Nyilván, hogyha a flóra gazdag, ahhoz gazdag fauna is társul. A kétszikűekben gazdag gyepeken a virágokat számos rovar látogatja, így a területen egy olyan rovarközösség alakul ki, mely önfenntartó módon tudja biztosítani a beporzást. A tájváltozása együtt jár a madárvilág átalakulásával is. A fokozottan védett területeken fontos, hogy a látogatók is tisztában legyenek jelenlétük hatásaival. Hát régen ugye, amikor még itt fölöttünk a parlagisasok, békászósasok fészkeltek, ezek most már kicsit másfelé fészkelnek, ez első osztályú táplálkozó terület volt. Nyilván, amikor nem volt még ilyen nagy zavarás, simán is fészkelhettek itt, de ugyanígy, ahogy változik a madárvilág, várjuk, hogy előbb-utóbb a szalakóta itt is megjelenjen, hogy az Alföld felől terjed fölfelé, és ez például ennek egy ideális hely lesz, hiszen rengeteg természetes odú van, amit a harkályok vájtak ki nekik, tehát itt nem kell nekik mesterséges odút kihelyezni. Ezért van szükség olyan látogatómenedzsmentre, amely egyszerre óvja a természeti értékeket és lehetőséget ad a táj megismerésére is. Vannak a gyepgazdálkodók, meg vannak az erdők, azokon meg vannak az erdőgazdálkodók, és pont ezek a területek azok, amiket nagyon nehéz rentábilisan használni. Ugye felvetődik a kérdés, hogyha nincsenek most legelő állatok, akkor kik tartják fönt a területet? Hát a vadak. Ugye a vadakkal az az egy gond van, hogy nem lehet őket igazából irányítani. Onnan lehet látni, hogy igazából legelőterületen vannak olyan tipikus növények, amelyek kifejezetten legelőkhöz kötődnek. A kakukfű is ilyen, mert az állat nem nagyon legeli le. A legelőkön azok a növények maradnak föl, amelyek szúrósak, mint például a mezei iringó, másik meg ami mérgező, mint a farkas kutyatej. Ugye Magyarországon korábban több 10 000 hektár ilyen fáslegelő volt,
Most ezek már teljesen unikálisak, és van egy uniós kezdeményezés, aminek lényeg az, hogy fogadjuk el ezt külön individuumnak, és ne úgy próbáljuk meg kezelni, mint hogyha ez egy gyep lenne, hanem próbáljuk külön entitásként kezelni, pont emiatt, hogy milyen sokféle ökoszisztéma szolgáltatást tudnak ezek produkálni. Ezek a fás legelők különleges élőhelyek, ahol minden apró változás hatással lehet az egész rendszerre. A látogatók gyakran nem is tudják, hogy jelenlétükkel akár kórokozókat vagy idegenhonos fajokat is behurcolhatnak. Az ismeretterjesztés ezért kulcsfontosságú. Van egy ilyen veteránfa kezdeményezés is, ahol zárt, beerdősült részeken azt próbálják megcsinálni, hogy a korona szélességbe kiszedni alóla az alánőtt újulatot. Volt egy nagyon érdekes kísérletünk, cseh kutatók csináltak itt egy projektet, hőszincérekre tettek telemetriát, és nézték a viselkedéseket, hogy mekkorákat mozognak, és pont az jött ki teljesen nem váratlanul, hogy ezek a fáknak milyen fontos ökológiai szerepük van. És akkor nyilván, ha már moákat mondunk, egy ilyen fán akár 10-15 faj is élhet, és nem beszélve az uzmókról. Nem itt látunk sokat ezekből az uzmókról, minél följebb megyünk, mert ők fényigényesek, a mohának meg kell a pára jobban. És éppen ezért ők inkább lent vannak, vagy nagyon gyakori, hogy a fának az alsó tövén itt mindig nedvesebb, vizesebb a dolog. Vannak oduk, holdfa, ugye sokszor ilyen tényleg álló holdfa részek alakulnak ki rajta. Vannak olyan kérgek, amikor leveti a kérget, az is egy mikroélőhely. Csak utána most visszatérve a mohába, a moha meg megint egy mikroélőhely. Sérülésmentesen megvan az a ökoszisztéma, amit másút nagy nehezen tudunk csak helyreállítani. A horvölgy és a bükk páratlan kincsei csak akkor maradhatnak fenn, ha mindannyian vigyázunk rájuk. Ezt a célt szolgálta a horvölgy környéki tanösvények összekötése is, annak érdekében, hogy a látogatók szakszerűen ismerhessék meg a természeti értékeket, miközben más, érzékeny területek tehermentesülnek. Így őrizve meg mindazt, amit a természet évszázadok alatt formált.